vagyunk egy játékba, aminek a neve Playbots 2. Na itt sikeresen meg úsztam. Elnézést. Get out. Bocsánat, rendőrfi. Az a süti kell nekem. Jó. We are the champions. Hát ez egy rossz kocsi egyébként. Ennél csak jobbak vannak. Jaj, more! Ugrani se lehetek a játékban. Azt hiányom. Akkor meghallok. Can't you bloody well do anything, right? So, fancy yourself as a driver, eh? Head to the concrete area to the south. You'll get there quicker if you drive. Adod ide azt a kocsit. Adod ide azt a szép kis kocsit. Get out. Ó, persze. Jó van, persze, mert csak egy ilyen Now kocsit open the crate, elvettem. pick up the contents. Kölcsön kértem meg minden. Még mondtam is neki, hogy bocsi. Ó. Aha, akkor innen kell venni. A levegőt leszúrtam, az szukcsi. Kérek valamilyen kocsit. De bőső. Észrevett, hogy én voltam is. Na, végre rám jön. No, add már ide. Broszki. Ouch. Igen, sajnos ouch. Sajnos ouch nekem is. Ó, basszus, ez rossz oldal. Kérem azt a kocsit? Igen, kérem. Na nézzük, mennyit kapok érte. Sorry, I need the wheels. Az jó sok pénz. És ez így ennyi lenne. Csak ilyen baromkodós játék. Azt a fegyvert. Mentem is, mivel nincs előttem tank. Hát ez még nem is sérült, azért ezt elvettem. Thanks for the car.
semmit. Tudjátok, nem csináltam semmit. Szike. Ez itt most nem olyan könnyű. Shit. Shit. Ezt teljesen elrontottam. Kérem, öreg úr, álljon meg! Morra nem tudtam, hogy ez lesz. Öreg úr, keljen fel. Ezt így már csak kezdteltem. Hogyha már tudják rólam. Faszkalín. Ez sok fog kerülni a rendőrbácsinak. Kérem, add ide azt a szép kis kocsidat. Na, annak külön képessége van, add ide. Na, a kanyarokba el lehet csípni. Hello? Na, ennek a kocsinak ez a képessége. Hát ez egy ilyen antennás kocsi. Na, le akarsz csukni? Ezt nem tudják, hogy ki volt. De akár ezzel, hogyha akarom, csinálhatok egy ilyet. Igen, és már kaptam egy körözést. De ez a robbanó kiskocsi, ez nagyon ügyes. Na, ott már használt is. Hello? És hogyha vízbe essek, akkor ott már nekem végem. Szóval muszáj, hogy valami jó történjen ezzel a kis kocsival. Hello, hello. Hello. És hogyha a saját kocsimat robbantanám fel. Én ebben a játékban már nagyon rég, menti játékkal már nagyon rég játszok. Tök jó kis játék. És ez nem promóciós videó, csak úgy ezzel elkezdtem játszani. És úgy hívják, hogy Tajback 2. Ahol az elején nem hallottad. Hallod, milyen stropobíró az a Lamborghini? Pedig azoknak nem kéne stropobírónak lennie. És S-53-mal megy ez a kicsike pici
távirányítós autó. Igaz, hogy itt én irányítom, de ez ne legyen már baj. És ennyi lenne, bocsássatok meg, de hát figyelj, most értitek. Bocsi, hogy ilyen rövid a videó, de sziasztok, és megtalálhattok Attila Zújzúként, és légy szíves, iratkozzatok föl, még csak 3 feliratkozóm van.